Én mindent lerajzoltam, ami az utamba került. Ami az asztalon volt, ami a ház körül volt, mindent lerajzoltam, de eszembe se jutott, hogy festő legyek. Körülöttem lévő világról mindig a látáson, a vizualitáson keresztül tudtam igazán kapcsolatot teremteni. A szüleim kimondottan segítették, és a régi rajzaimat is elkezdték gyűjteni, hogy jó lesz talán tudni, ha a gyerek megnő, akkor ott mi van mögötte. Apám MÁV tisztviselő volt, kezdetben a Horvátországban Zágráb és Károlyváros közötti vonalon szolgált. Anyám pedig Fiume mellett Kamerál Moravicában született, és 18 éves koráig Fiuméban élt és ott dolgozott. Utána aztán ide kellett költözni a politikai körülmények miatt, illetőleg Pécsre költöztek. Ketten vagyunk testvérek, az öcsém Miklós építész, most viszont már fotózással foglalkozik. Elsősorban a népi építészeti maradványokat próbálja feltérképezni a feleségével együtt, aki viszont néprajzos. Anyai nagyapámmal nagyon sokat mászkáltunk fel a mecsekre, lepkehálóval, és kergettük a lepkéket, gyűjtöttük a rovarokat, úgyhogy így bennem maga a természet alapvetően meghatározta a gondolkodásomat. Ebben az időszakban már úgy festegettem, és akkor is mindig a mecseki tájképeket, mecseki tájakat próbáltam rögzíteni, meg bementem az erdőbe, és ott festettem a fákat. A gimnáziumban ott volt egy cserkészcsapat, akkor én ezt nagyon élveztem. Én ősvezető voltam, már a vége felé, ahol a Tillai Ernő, az építész volt először az ősvezető, én voltam a segédősvezető, és az én első akvareljeimet ő bírálta felül, és a hátlapjára ráírta, hogy ez nagyon jó, itt egy kicsit sok festéket használtál. Tehát az Ernőnek az első, tőle kaptam az első igazi instrukciókat. Pécsett a Széchenyi Gimnáziumban érettségiztem 1947-ben, abban az évben felvettek a képzőművészeti főiskolára, akkor még főiskola volt, a Kmetti osztályra kerültem. Időközben persze találkoztam azzal a mesteremmel, akit én végül is annak tartok, Martin Ferenccel, akinek már az akkori akvareljeimet megmutattam, csak úgy nézte, azt mondta, hogy hát ezek nagyon ügyesek, csak miért nem figyeled meg a természetet? Mert ugye én akkor, mint ilyen ifjú titán próbáltam ilyen sablonos, elvont képeket csinálni. Az, hogy ő hogyan építette fel a rajzot, a saját rajzát. Ha egy teljesen kívülálló ember látja, akkor azt mondja, hogy na, ez az ember nem tudja, hogy mit csinál, mert hol itt rajzol, hol ott rajzol, hol amott rajzol a papíron, és hát ez miért nem rajzol le egy fát, vagy egy házat, mert ugye akkor az még így volt divatos, és még nagyon sokszor ma is így divatos. Utólag jöttem rá, hogy ő semmi más nem csinált, mint vizuális viszonylatokban gondolkodott. Letett egy értéket, és kereste a neki megfelelő másik
értéket. És akkor ezt a kettőt letette, aztán a harmadikat, negyediket, tizediket, és a végén megjelent a ház, a fa, a hegy, meg a felhő. Tehát ő nem a tárgy felől közelített, hanem a vizuális viszonyrendszer felől közelített a tárgyakhoz. Na most ez számomra egy alapvető tanulság volt, ami a későbbiekben az én egész pedagógiai tevékenységemet is meghatározta. Havonta egy-egy alkalommal elvittem mindig azt a paksamétát, amit akkor abban az időben össze tudtam hozni. Azt mondja egy idő után, hogy hát tudod, ezek nagyon ügyesek ezek a rajzok. Csak hát nem tudom, hogy ki csinálta, ki az az ember, aki mögötte van. Hogyan gondolkodik, milyen a viszonya a világhoz. Szóval alapvető kérdésekre tért rá rögtön, és ez engem nagyon-nagyon-nagyon izgatott és foglalkoztatott. Nem arra inspirált, hogy én próbáljak egyéni lenni, hanem próbáljak egy olyan közvetlen kontaktus kialakítani a körülöttem lévő világgal, ami a számomra, meg esetleg mások számára is hiteles. Tehát nem egyéni akartam lenni, hanem őszintén akartam kapcsolatot teremteni a környező világgal a vizualitáson keresztül. Itt szó sincs technikáról. Nem a technikáról van szó, hanem a gondolkodás módról van szó. A képzőművészeti főiskolán be kell vallanom, hogy nem sokat tanultam. Amit tudok, azt én a Martintól tudom, és a képzőművészeti főiskolán, ha Barcsay Jenőt említem, akkor a Barcsay az fontos szerepet játszott a szakmai életemben. Csak 2 évet tudtam elvégezni, egy tüdőfertőzést kaptam, és az orvos nem engedett föl Budapestre. Akkor a Kelle Sándortól, a pécsi festőtől hallottam, hogy a pécsi pedagógiai, azt hiszem akkor pedagógiai főiskola volt, ott indul a rajzszak. Fölvettek, mert tudták, hogy én a képzőművészeti főiskoláról jöttem, de még ide is orvosi engedély nélkül vettek föl szerencsére. És ott elvégeztem a főiskolát, ott a Budai Lajos volt a tanárom, rögtön utána bent maradtam tanársegédnek. 57-ben volt az első önálló kiállításod a Janus Az lehet, igen. A Végvári Lajos, a művészettörténész, üzent le nekem, hogy most visszamehetnék a főiskolára, most be tudnám fejezni a 60-as években, de akkor azt mondták, hogy kérik, hogy az addig készült munkáimat vigyem el bemutatni. Elvittem, bemutattam, és azt mondták, hogy köszönjük, el van fogadva az 5 év. Abban az időben, tehát az 50-es, 60-as éveket tekintve, kikkel tartottál még össze? Tüskés Tibor például. Tüskés Tibor, aki a Jelenkor főszerkesztője volt akkor. Van is róla portrém, meg a Lázár Ervinről is, meg az Eck Imréről is. A Lázár Ervinnel voltam nagyon jó kapcsolatban. Szóval ők akkor is erőteljesen kritikailag nézték a dolgokat. A Berta Bulcsú is, meg az Ervin is, úgyhogy én nagyon szerettem őket. Ővelük abban az időben, amíg Pécset voltak, nagyon sokszor találkoztunk a Nádor kávéházba, ahol ők írtak, én meg rajzoltam, meg én is írtam. ...1959-ben az országban csak egyetlen egy művészeti vagy képzőművészeti gimnázium volt Budapesten, a Török Pál utcában. Fontosnak tartottam, hogy legyen még az országban képzőművészeti gimnázium, és miután én a zenei gimnáziumban tanítottam, amiből már több volt az országban, sikerült
megoldani, hogy a zenei gimnáziumon belül induljon el egy képzőművészeti tagozat. Így lett művészeti gimnázium a zenei gimnáziumból. Ha jól tudom, ez volt az első az első művészeti gimnázium az országban. Nagyon fontos tanítványokat tudtam fölvenni, már akik később lettek fontosak. Itt a Beke Zsuzsa, a Pilaszanovics, ezek művészettörténészek, a Pincehelyi Sanyi, a Kismányoki Károly, a Ficek Ferenc, a Halász Karcsi, szóval akik mind itt nekem tanítványaim voltak, és azóta maguk kategóriáján belül az ország vezető képzőművészei közé tartoztak. Arra ügyeltem, hogy mindenki a maga útjára kerülhessen. Ebből következően nagyon sokfélék lettek. Építészek, művészettörténészek, fotósok, filmesek. A művészeti gimnáziumi tanárságom alatt alakult ki az a tanítványi gárda, akik aztán elvégezve az iskolát, már Pécsi Műhely címen vonultak be a magyar művészettörténetbe. 5 ember volt ennek tagja, a Kismányoki Károly, a Pincehelyi Sándor, a Halász Karcsi, a Ficek Ferenc, aki sajnos meghalt, és a Szijjártó Kálmán. A Pécsi Műhely után, mikor ők kiöregedtek, akkor egy új csoportot indítottam el, a Pécsi Vizuális Műhelyet. Ezek közül került ki a Kosbor István, aki most New Yorkban szita készítéssel foglalkozik, aztán a Fekete Judit, aki Los Angelesben építész lett, a Bachmann Gábor, azóta már a Velencei Biennálén is kint szerepelt. A táblakép elsősorban arra jó minden festő számára, hogy önmaga és a világ viszonyát újra és újra rendezze. Megpróbáltam a művészettörténeti hozzánk eljutható törekvéseket, a kubizmus, stb. Ezeket megpróbáltam figyelmen kívül hagyni, mert nem azt akartam, hogy meglévő stílusirányzatokhoz kapcsoljam magam, hanem hogy én magam jöjjek rá arra, hogy hogyan lehet a dolgok felszíne mögé látni. Kezdtem fölépíteni magamban egy rendszert, és eljutottam odáig, hogy egyrészt meg kell keresni a természet működésének azt a belső logikáját, amitől működik ez az egész világ, és amitől olyan szép és olyan sokféle, ami körülvesz bennünket. És kerestem azokat a formai megegyezéseket, és azt mondtam magamba, hogy a körforma. A kör az egy nagyon fontos, összefoglaló forma. Akkor indult el bennem tulajdonképpen az a fajta folyamat, ami szinte máig tart, és közben Mára Máriával találkoztam, ő pedig odaadta a Lendvai Ernő Bartók dramaturgiája című könyvet, amiben az egyik fejezet az aranymetszéssel foglalkozott, és arról ír benne, hogy a reneszánsz ív, meg a gótikus ív hogyan függ össze a négyzet és a kör viszonyával. Itt kezdett bennem kialakulni az, hogy a kör és a négyzet az egy összetartozó olyan formapár, ami a forma karakterrel is, és a működés karakterrel is összefüggésben van. A kör az a női tulajdonságoknak, az éginek és az érzelminek a sűrített formája, a négyzet pedig a férfi jellegű, a racionális és a földi dolgoknak. Tehát ha ezt a kettőt össze tudjuk rakni, akkor igazából az emberi problémákat bele tudjuk sűríteni ebbe, illetőleg ebből ki is tudjuk bontani. És így ezt is utólag fogalmaztam meg magamnak, azt mondtam, hogy tulajdonképpen így létrehoztam egy házaspárt, amelyiknek a kapcsolatából születnek gyerekek, a gyerekeknek gyerekei, és így tovább elindul
egy négyzetkör ősszülőkkel rendelkező társadalom, amiben tulajdonképpen az egész világot be lehetne sűríteni. Tehát a geometrikus elemekről van szó, nem elvont, hanem eleve Igen, geometrikus igen. elemek, és ezeknek a jelentéséről És természetesen. ezeknek a jelentése. Kassák Lajossal is Pécset ismerkedtél meg. Miért volt fontos az ő vele való találkozás? Ez azért volt elsősorban, mert akkor már ugye... Ez 964, ha jól emlékszem, amikor igen, Kassák Lajos Pécset igen, egy igen, estet tartott. Igen. Akkor már kétféle képet mutattam neki, az egyik egy geometrikus jellegű volt, a másik egy nem geometrikus jellegű. És nézte, azt mondja, hát úgy látszik a geometrikust nehezebb csinálni, mert ott sokkal jobban össze kell stimmelni mindennek. A Berta Bulcsú már akkor leírta a Kassákról, hogy ő nem tükröztet, mondta a Kassák, hanem én építek. És ez szerintem egy nagyon fontos dolog. Az építés az nem nélkülözi a tükrözést, tehát a valóság megismerését, de azt tovább gondolja. Ahogy már annak idején egyszer a Gorki is megfogalmazta, hogy a hagyományt ugródeszkának kell használni, nem heverőnek. Tehát ez nem tagadja a hagyományt, de nem ragad le a hagyománynál, hanem ezt tovább kell vinni. Egy Kassák versidézetet tudok mondani, én a valóság elemeiből új valóság egészet alkotok neked és ő neki, vagyis mindenkinek. Nem az a geometrikus művészet, ahol geometrikus alapformákkal dolgozunk, hanem az a geometrikus művészet, amilyen geometrikus a Leonardo, meg a Picasso, meg az Avignoni Pieta, meg a Cézanne, meg a többiek, ahol a képek szerkezete mögött van egy olyan geometrikus váz, mint amilyen geometrikus váz tartja együtt a természeti jelenségeket és jelenségcsoportokat. Tehát a geometria ott van a dolgok alakulásának a mélyén, és akkor az most, hogy geometrikus formákkal történik, vagy emberi figurával történik, az mindegy. Az összefüggés geometrikus. És itt még egy gondom van, ami szakmai kérdés, hogy azt szokták mondani, hogy hát ez geometrikus, ez pedig organikus. Na most ezt is tévedésnek tartom, mert a geometrikus az egy forma karakter, az organizmus pedig egy forma kapcsolat. A karakter és a kapcsolat nem egynevű, tehát nem lehet összehasonlítani. Hát ugye akkor már tudtunk a Vasarelliről is, sőt találkoztunk is Pécset egyszer vele. A Vasarellinél aránylag kevés formaelem van, de ő a színekkel dolgozik. Én nem a Vasarelli nyomán dolgoztam. Ha most azt nézzük, hogy a négyzet és a kör mit tud önmagában, tehát így, hogy a négyzetbe rajzolt kör mit tud csinálni, akkor kisül, hogy nincsen variációs lehetőség. Ez az egyik könyvben, a Képekben, a Világ című könyvben ezt egy kicsit részletesebben ki is fejtettem, mert minden oldalról szimmetrikus. Tehát akárhogy rakjuk össze, ugyanaz marad, csak a színváltással, vagy a pozitív-negatív játékkal tudunk valamit elérni. Ezért, miután a négyzetből automatikusan következik az, hogy benne van a kör, és a négyzetből az átlókat, ha behúzzuk, meg az oldalfelezőket, ha behúzzuk, akkor darabolni tudjuk a kört. És olyan most már többé-kevésbé aszimmetrikusnak is mondható forma elemeket kapunk,
amelyekkel a színek nélkül is rengeteg variációt lehet létrehozni, hát még ha színnel próbáljuk megoldani. Erre több száz munkát építettem föl, grafikai, meg festett, tehát vászonra festett munkát, hogy végignézzem azt, hogy egy darabig legalábbis, hogy mit lehet ebből csinálni. Ezt még lehetne nagyon sokáig folytatni. Ez elkezdett izgatni. Egymásra ez a kis könyv, ez tulajdonképpen ezzel a részével foglalkozik, amit én ott külön összeállítottam. Természet, rend, variációk. Ez a címe. Természet, a rend és az erre épülő variációk. Most itt van a kiindulás alapja. Nem ez a virág, hanem általában a virág, általában az élőlények, tehát ez csak jelzésképpen mutatja azt, hogy a természetből való kiindulásról van szó. És ebből aztán eljutunk a négyzet és a kör kapcsolatig. Itt néhány egyszerű művelet, hogy a négyzet-kör kapcsolatból hogyan lehet eljutni különféle elemekig, amelyeknél nem a szín probléma a döntő, hanem a forma probléma, és hogyan lehet olyan formákat létrehozni, amelyekből nagyon sokféle összeállítás hozható létre. Itt van tulajdonképpen ez a szerkesztés. És akkor itt néhány ebből levonható tanulság, ahol két azonos forma nem ismétlődik. Akkor ezután jön az, hogy egymásra teszünk két rendszert. Itt van tulajdonképpen letéve az egész rendszernek a logikája, ami mutatja azt a fajta műveleti folyamatot, amelyikre ráépül ez az egész többi. De ebből indult ki. Ennek én szimbolikus értelmet adok, mert ha megint visszatérek, ha a gyökérnél kezet tudunk fogni egymással, akkor a felszínen különbözők leszünk, és ezek a különbözők egymást ki fogják egészíteni. Ezt kellene társadalmi értelemben létrehozni. Tehát az, hogy hogyan nyílik ki a világ. Hogyan nyílik ki a világ, ugyanazokra az alapelemekre építve. Itt is, ugye, ez a kép itt van a falon. Mindegyik egy kicsit más. Tele van improvizatív lehetőséggel. Ez mind ugyanarra vezethető vissza. Itt valamit úgy érzem, megértettem a természet belső működési rendjéből, és én azt mondom, hogy ez az elvonnak tűnő festészet, ez tulajdonképpen a természeti alakulás módokkal analóg folyamatot jelent, tehát nem a természet utánzása, hanem a természetnek megfelelő alakító folyamat. Itt is elindul két formakarakterből, a négyzetkörből, és erre ráépül egy olyan vizuális társadalom, ami ugyan nem embert ábrázol, de emberi problémákkal foglalkozik. A 60-as évek magyar művészetében te hoztál létre először variációs sorozatokat. Lényegében egy nagyon fontos új műtípust vezettél be, vagy honosítottál meg a magyar művészetben. Az emberi természet olyan, hogy azért néha szeret föllélegezni, és nem csak következetesen lépésről lépésre építeni valamit. Miközben megtartottam a szerkezeti alaphelyzeteket, elkezdtem ezen belül a színnel, formával, az elemek kitöltésén belül kalandozni, egy kicsit sétifikálni. Engem nagyon-nagyon régóta mindig érdekelt például a zene. Kezdett kialakulni bennem egy olyan igény, hogy olyan képeket csinálni, amelyeknek az inspirálója valamilyen módon
a zenei hangzás. Nem egy meghatározott zene, hanem én elképzeltem bizonyos hangzásokat, belső hangzásokat, amelyeknek megfelelő vizuális hangzásokat próbáltam létrehozni, és ez a számomra azért volt érdekes, mert ettől a geometriától, ami azért egy kicsit behatárolta az ember gondolkodását egy bizonyos értelemben, ettől föl tudtam szabadulni, és tele voltam olyan improvizatív lehetőségekkel, amelyeken belül kalandozni lehetett jobbra-balra, nem elfelejtve a geometriai összefüggésrendszert. A Bonyhádi Zománcgyár jut eszembe, ahol az első munkáimat csináltam még a Pécsi Városi Könyvtár részére, de ebben az esetben is a Művészeti Gimnázium egyik tanulója, akit tanítottam, a Major Kamil hívta fel a figyelmemet, és az ő inspirálására mentem ki Bonyhádra. És ott rájöttem arra, hogy ezeket a geometrikus formákat milyen jól lehetne iparilag gyártani, egyszerű elemeket, egy olyan variációs rendszert, amelyiknek a gyártása egyszerű, viszonylag nagyon olcsó, mert nem egyedi művekről lenne szó, hanem sorozatgyártásról, de a sorozatgyártás eredményeképpen nagyon sokféle összeállításra ad lehetőséget. Így elkezdtem Bonyhádon ezt a munkát, először a Kamillal, ide meghívtam a Gyarmati Tihamért, a Bak Imrét, a Fajó Jánost, a Pauer Gyuszit és a Paposzkárt. Nagyon sok rokonságot éreztem abban, amit ők csinálnak. Ők is egy kicsit a maguk módján, én is egy kicsit a magam módján, és akkor tulajdonképpen azt mondtam, hogy mi az, ami természetesen következtethető lenne a zománc technikából. És így ment el a dolog az ipari előállítás irányába, amiben aztán a pécsi műhelyt is bevontam. Akkor én már elemeket csináltam, mert emlékszem, hogy a Tihamérrel, mikor végigbaktattunk Bonyhád utcáin, azt mondja, hogy a fene egye meg, én még az első képemmel vacakolok, te meg már 100-ával csinálod az elemeket. Az első között lévő munkáim a Pécsi Puskin Művelődési Háznak a belső fala, aztán a következő a Pécsi Dédász központnak a külső fríze, ahol a rátét zománc nem rátét volt, hanem maga a zománc képezte a falat. Ugyan erre a logikára aztán épült néhány bölcsőde, 2 óvoda Kertvárosba, egy óvoda Székesfehérváron. Hát ez egy 10 év körülbelül, ami a számomra nagyon tanulságos volt. Itt mindig éjjel dolgoztunk. Volt, amikor 36 órát egyfolytában dolgoztunk a zománcgyárban. Ennek volt egy ilyen húzása, hogy nem lehetett abba hagyni. És egy nagyon tanulságos beszélgetésem volt az egyik éjszaka az egyik égető munkással, akik úgy odajöttek néha nézni, hogy a művész úr mit csinál. És hát úgy nem nagyon értették, mert ugye ők megszokták azt, hogy emberek vannak ott, meg békegalamb, meg egyéb, mert ilyeneket csináltak előtte azok, akik a zománcgyárba jártak. És én megpróbáltam őket bevonni a munkába. Ez a pedagógus véna azért mindig kibújik belőlem, hogy úgy csináltam, mintha nem tudnám folytatni. És mondtam neki, hogy most nem tudom, mit csináljak. Hát mit csináljak? Mondja már meg, hogyan vigyem tovább. És akkor ő ott valamit mondott. És akkor így kialakult egy ilyen kapcsolat az egyik éjszaka egy kormos képű emberrel, aki rettentő barátságos volt, és a végén azt mondja, hogy na most jöttem rá, hogy maga itt mit csinál. Azt mondja, egy világot épít. Fantasztikus. És ez egy óriási dolog volt, hogy ilyen rövid idő alatt azáltal, hogy bevontam a munkába,
rájött arra, hogy itt nem leábrázol, meg nem utánoz semmit, hanem épít egy világot. És ez megint nagyon összecsengett a Kassáki mondatokkal. Leírta azt, hogy a festőnek nem az a dolga, hogy a láthatót tegye láthatóvá, hanem a nem láthatót tegye láthatóvá. És engem ez érdekelt, hogy a csodába lehet a nem láthatóhoz eljutni, ha egyszer az nem látható. Találkoztam Apagyi Máriával, a mostani feleségemmel. Ő zongoraművész és zenetanár. Ő zeneiskolában tanított, én pedig a Képzőművészeti Gimnáziumban. Ővel elkezdtünk azon gondolkodni, hogy miután már akkor, 68-ban nagyon jól láttuk, hogy baj van a művészeti oktatással, mint ahogy a mai napig baj van, és ez egyre fokozódott, hogy mit kellene csinálni. Az ő zenész tanítványai, miután elkezdtek a zenéhez kapcsolva rajzolni, kisült, hogy a gyerekek nem úgy rajzolnak, amit a felnőttek elvárnak tőlük, hanem sokkal okosabban. Sokkal okosabbak, már 3 éves korban is sokkal komplexebben gondolkodnak, és másképpen látják a világban az összefüggéseket. Na ezt aztán a Máriával elkezdtük ezt fokozatosan kidolgozni, és mára már kikristályosodott egy művészetoktatási interdisziplinaritásra épülő integratív pedagógiai elv. Ehhez rögtön kapcsolódtak a természettudósok. Kisült, hogy a természetben is ugyanezek a működések vannak jelen, ugyanúgy elemekre bontható, ugyanúgy stb. Fölépül sokféleképpen, és erre azt mondtuk, hogy ez elsősorban az oktatás szempontjából nagyon fontos, mert a gyerekek így megtanulnak összefüggésekben gondolkodni, viszonylatokban gondolkodni, sokkal jobban hisznek a saját szakmájukban, mert érzik, hogy itt a zene részéről, nem a zene mániájáról, a vizuális részről, nem a vizuális mániáról van szó, hanem a világ egészének az összefüggéséről. A gyerekben még együtt van minden. Az egy teljesen komplex egység, és ahogy ő megnyilatkozik, az egy őszinte, tiszta, a maga életkori szintjén persze. Tehát megkerestük azt, hogy a zene hogyan épül föl, a képzőművészet hogyan épül föl, melyek azok a nyelvi alapok, amelyek az őskortól kezdve meghatározói voltak a zenének is, meg a képzőművészetnek is, és ezekhez az alapokhoz próbáltunk hozzányúlni. Ez a Természetlátás alkotás címmel megjelent egy ilyen többé-kevésbé didaktikus, vizuális didaktikai kiállítás, ez körülbelül 500 tabló volt, ami az egész országot bejárta. Na most ezeken a kiállításokon mindig voltak ilyen előre gyártott elemek. Aki nem tud rajzolni, ezekkel az elemekkel az is tudott kirakások segítségével különféle konstrukciókat létrehozni. Itt az első kiállításon már az óvodás gyerekektől kezdve a programozó matematikusokon keresztül a Vörös Sándorig és a Károlyi Amiig nagyon sokan játszottak. És az volt az érdekes, hogy a programozó matematikus ugyanúgy élvezte ezeket az összerakós játékokat, mint a 2-3 éves gyerek. A szülők, a kisgyerekes szülők azt mondták, hogy a gyereket otthon nem tudjuk nyugalomra befogni, itt pedig nem akarnak elmenni a kiállításról. Akkor megkeresett a Hargittai István, kémikus, én őt nem ismertem addig, hogy szeretne megkeresni engem egy római krisztallográfussal, hogy a szimmetria és az ismétlődés kérdéseiről beszélgessünk. Ő akkor azt mondta, hogy ezekből a
természetlátás, alkotás katalógusokból tájékozódott, és úgy látja, hogy tulajdonképpen ugyanaz a gondolkodásmód, csak az egyik a tudomány eszközeivel, a másik a művészet eszközeivel próbálja megközelíteni ugyanazt. A Hargittai István egy, azt hiszem, német nyelven megjelent, külföldön megjelent könyvbe a Mária tanítványainak a rajzait leközölte egy kémiai szakkönyvbe. Tehát ezek érdekes kapcsolatok, hogy ezek hogy kapcsolódnak egymáshoz, és hogy egészítik egyik a másikat. Ezt 68-ban kezdtük a Máriával, de 85-ben ebből egy iskola lett, a Pécsi Apáczai Nevelési Központhoz tartozó Martin Ferenc Művészeti Szabadiskola. Ez ma is működik, és ma is állandó kapcsolatban vagyunk velük, és mindent megkonzultálnak velünk, holott már évek óta nyugdíjban vagyunk. De ez a mi iskolánk, a mi gyerekünk. Sose a művészet a cél, a tudomány se cél. Ezek csak eszközök ahhoz, hogy az ember életét próbáljuk egyre teljesebbé tenni, egyre jobban tudjunk arra inspirálni, hogy a földet meg az eget, a régit meg a jelent az ember össze tudja valamilyen módon kapcsolni. Szóval mindenképpen ez a bizonyos integrált gondolkodásmód, ami más megközelítésmódot tesz lehetővé mindennel kapcsolatban. Ha csak belebújunk a saját szakmánkba, akár tudományról van szó, akár művészetről, és nem látunk azon kívül semmit, akkor egy idő után légüres térbe fogunk mozogni. Ha viszont a szakmánkat fölülről, tehát ebből az interdisziplinaritás alapján fölépített, integrált magasságból tudjuk látni, és azt mondjuk, hogy itt van az emberiség minden tevékenysége, és abban egy porszem a miénk, de ez a porszem kapcsolatban van a legkülönfélébb művészeti és tudomány és emberi problémákkal, akkor másképpen tudjuk érzékelni a saját területünket. A természet is arra tanított meg bennünket, hogy közös a mag, a gömb középpontján van a mag, és a gömb felületén van az a fajta sokféleség, ami ebből a magból nő ki. És a gömb felületén ez a sokféleség, ezek egymást kiegészítik. A tulipán nem utálja a rózsát meg a kankalint azért, mert nem olyan, mint a tulipán, és viszont. Ezt kellene valahogy nekünk, embereknek is egyszer megérteni, ami ellen megy ma sajnos az egész világ. Ez a 3 kötetes Mű a zongorálom címet viseli, kreatív zongoratanulás. Ez az a könyv, amiben egyrészt együtt van a képzőművészet és a zene, de másrészt ez az a könyv, amelyből az improvizáció, zenei improvizáció lényege is kiderül, mint alkotó módszer. Ez megint olyan, hogy Magyarországon nem veszik alapot a zenetanárok, de ezt a zongoraiskolát a japán zeneoktatásba be akarják vezetni, és a Kodályjal együtt emlegetik. Nem azért csináltam ezeket a képeket, mert a Mária kérte, hanem ezek megvoltak, és ő választotta ki a saját elgondolása szerint a könyvhöz használható képeket. És hát most itt, hát mondjuk ez például úgy elég szemléletes, erre jó lenne, hogyha egy improvizációt játszanál. Szerintem hallatlanul. Tessék? Hogy gondolkozom, Mondjál. Hát most azt mondom, hogy ha megnézzük, akkor tulajdonképpen 3 rétegről beszélhetünk. Van ez a hátsó körítés réteg, van egy kiemelt, sokkal színesebb, tisztább, világosabb, talán több szünettel elválasztott
Én azt mondanám, vagyis most úgy gondolom, hogy konszonánsabb megszólalású rész, és van egy nagyon kemény, határozott középső rész, amit tulajdonképpen sokféleképpen lehet improvizációba visszaadni. Az alkotópedagógia és az alkotóművészet egymással folyamatosan ment. 1952 óta folyamatosan tanítottam, és folyamatosan rajzoltam és festettem, tehát ez a két dolog nálam teljes egészében összefüggött. A művészeti oktatás mindenképpen szerintem nagyon fontos lenne. Egy csomó olyan dolgot lehetne ezen keresztül az emberek tudatába átvinni, más lenne Magyarország élete. Ami tudom, hogy így sose fog megvalósulni természetesen, de azért, ha mi ebben foglalkozunk, erre kellene törekedni. Ahol együtt volt a művészeti meg a pedagógiai terület, az a Népművelési Intézet Tokaji Központi Tábora volt, ahol Péter Filaci, aztán a Bak Imre, a Gyarmati Tihamér, ott találkoztam a Földes Imrével, a Makovec Imrével, ott ebben a táborban ők jöttek oda előadásokat tartani, és ott alakultak ki ilyenféle barátságok, és ez azért úgy sok mindent meghatározott. Mindenféle blikfangos hülyéskedések is beleférnek a művészet címszó alá, és teljesen elviszik a hitelét az egész dolognak. Azokét is, akik komolyan csinálják és jól csinálják. Amit egyszer a Fekete Gyuri mondott el a rádióban évtizedekkel ezelőtt, amikor arról volt szó, hogy ez egy szegény ország. És akkor ő azt mondta, hogy egy szegény ország nem engedheti meg magának azt, hogy bóvlit, most ezt én fogalmazom így, hogy bóvlit is közszemlére vagy az emberek elé tegyen, egy szegény országnak csak a jót lenne szabad csinálni. Az akadémián az a véleményem, hogy a legkiválóbb embereknek kellene ott lenni, nem csak a képzőművészeknek, zenészeknek, építészeknek, íróknak, stb. A művészet mindig valahol az egész összefüggésben próbál gondolkodni, tudomásul véve, hogy ennek az egésznek megvannak az elemei és annak a egymáshoz viszonyított rendszerei. Ez szerintem egy óriási feladat lenne, hogy a Magyar Művészeti Akadémia segítse az emberek tudatában kialakulni művészeti eszközökkel ezeket a dolgokat. Az egész állvány tulajdonképpen ilyen stósz írásom van, amiből nem jelent meg semmi. Csak a magam számára, ahogy a festészetnél is próbálom vizuálisan a magam számára rögzíteni a tapasztalatokat, írásban is próbálom rögzíteni, és ez az érdekes, és erre is menet közben jöttem rá, hogy nem a tudott dolgokat írom le, hanem elkezdem írni, és közben jövök rá, hogy miről van szó. Ezt tartom igazán fontosnak. Ezért fontos a festészetben is nem az előre elkészítettnek a kivitelezése, hanem
festés közben kell létrejönni a megoldásra. A Picasso is azt mondta, hogy amikor befejezem a képet, akkor tudom csak, hogy mit csináltam. Kezdetben ugye pécsi, tehát városi és Baranya megyei művészeti kitüntetéseket kaptam. Aztán kaptam egy ifjúsági nívódíjat, amit már a minisztériumba adtak át. Aztán most a szocialista kultúráért 2 kitüntetésemmel nem nagyon akarok dicsekedni, de hát ez is végül is azt jelentette, hogy akkor is lehetett azért valamit elérni. Aztán megkaptam a Munkácsi díjat, aztán megkaptam a kiváló művész kitüntetést, és utána a Kossuth díjat. Közben Pécset megkaptam a Pro Civitate díjat, a Máriával, a feleségemmel közösen. Éppen ezért, amióta Páva Zsolt a polgármester, azóta én büszkén vallom azt, hogy pécsi vagyok. Ő tavaly előtt, azt hiszem, adta nekem, igen, már a polgármestersége idején adta nekem azt a feladatot, hogy oda az ő irodája elé fessek egy képet. Nem határoz meg semmit, ahogy én jónak látom. És akkor létrehoztam ezt a festményt, ez 3 darab, már ebbe a műterembe csináltam, és itt miután ilyen nagy képeket nem tudok csinálni, 3 kisebből építettem össze az egészet. Itt megpróbáltam, és ezt nevezhetjük főművemnek, de nem főművekben gondolkodom, hanem folyamatokban gondolkodom. Ezt a képet megcsináltam, és amikor ezt átvették egy kicsit ünnepélyesen, akkor én mondtam is a Páva Zsoltnak, hogy életem, tehát 80 éves koromban ez volt életem első megbízása, amiből következik, hogy előtte nem kaptam soha ilyen megbízást. Egy nagyon régi állam, egy régi idea válik ma valóra. Lantos Ferencnek Pécset, a Vasvári Házban állandó kiállítással nyílik meg. Lantos Ferenc Pécs város díszpolgára. 2009 óta, jól emlékszem, viseli ezt a nagyon büszke címet, és örülök annak, hogy szülővárosa, Pécs városa ilyen módon adózhatott a mesternek, annak a mesternek, aki egy híd, nyugodtan fogalmazhatok így, hiszen Martin Ferenc generációkat követően az új alkotó nemzedékek között képezi az átmenetet, azt a hidat, ami a kontinuitást ebben a városban, ebben a nagyon fontos kérdésben a képzőművészet területén képviseli. Engedjétek meg, hogy nagyon nagy szeretettel köszöntsek még egyszer mindenkit, és külön megköszönjem Feri bácsinak azt, hogy ezt az életművet Pécsnek adományozta, és ígérjük, hogy méltó módon, szerető szívvel ápoljuk ezt az örökséget, ezt a hagyományt, ameddig erőnkből telik. Köszönöm szépen! Lantos mester volt tanítványaival együtt eljutott, idézet, a természettel egyenrangú alkotás közelébe, megértve és megértetve, hogy az organikus és alkotott világ összefüggései szükségszerűek és feloldhatatlanok. Lantos méltó utóda egyik választott mesterének, Kassák Lajosnak. Ahogyan a költő Ünnep reggel című versét írta az egyik katalógusra, idézem, nem a valóság tükörképével akarlak megajándékozni, magával a valósággal, amit emberagy, emberszív, emberkéz formált meg a cseppfolyós vagy gyémántkemény anyagból.
Ha megnézzük, hogy a művészet az ő révén miként került ki a kiállítások, múzeumok falai közül, miként lehetett jelen mindenütt, ahogy ezt 72-ben még csak Jugoszláviában írták örvendezve róla, már nem is művészetként, hanem környezetként, ennek részeként látjuk, és egy ténysorozatot indukálunk, mely feltárja, mi minden újítást köszönhetünk a mesternek, és egy másikat, mely azt is megmutatja, hogy mi mindent vont be ebbe az expanzív világba, mi mindenre terjesztette ki azt, hogy milyen folyton mozgó élethálózatba ültette bele a maga felfedezését. A művészetek közti határok lebontása is a nyitott műből eredt, a határok tiszteletben tartásával egyidejűleg. Ahogy 72-ben egy német szerző írta, a kép, mint organikus konstrukció önmagán túlra vonatkozik. Így, mint igazi kommunikáció, embereket mozgat, és a lét egységének állapotát hozza létre.